Hello mindenkinek! Kardos Ferenc vagyok, a Drone Skylabs Kft. Ügyvezető igazgatója. Hello! Pontosabban én lennék az. Sziasztok! Mit tagadás, kicsit furcsa itt a kamerának a másik oldalán állni, de egyszer mindent ki kell próbálni. Na de csapjunk is bele! Szeretném nektek bemutatni ezt a nagyon jó kis drónt. Kis drónt, igazából amilyen kicsi, olyan sok lehetőség rejlik benne. Eredetileg ezt a drónt keresésre és mentésre fejlesztették ki, csak kicsit túltoltam. A rászerelhető hangszórónak köszönhetően akár drónreklámot is le lehet vele bonyolítani. Na de hogy mire is gondoltam én ezzel, azt mindjárt meg is látjátok. Na nézzük! Figyelem, figyelem asszonyok! Áruházunkban akciós a csirkefarhát. Várjuk Önöket szeretettel és shoppingoljanak sokat. Köszönjük szépen! Feltölti! És akkor most pedig felszállunk és megnézzük, hogy remekkel a drón. Szuper, most pedig csinálunk egy olyat, hogy elrepülök 100 méter távolságra és 50 méter magasságig emelkedek. Nem tudom, mennyire látszik a drón a háttérben. Az aktuális magasság 50 méter, a távolság pedig 100 méter. Most pedig játsszuk le azt, amit az előbb rámondtam. Figyelem, figyelem asszonyok, áruházamban akciós a csirkefarhát. Várjuk Önöket szeretettel és shoppingoljanak sokat. Köszönjük szépen! Hát ez nagyon nagy. Csökkentsük a hangerőt 50%-ra. Na és még egyszer. Figyelem, figyelem asszonyok, áruházamban akciós a csirkefarhát. Várjuk Önöket szeretettel és shoppingoljanak sokat. Köszönjük szépen! Jó, most csinálunk egy olyat, hogy elrepülök 200 méter távolságra, de a magasság az marad. Az aktuális magasság továbbra is 50 méter, a távolság pedig 200 méter. Nézzük a lejátszást, hogy produkál. Figyelem, figyelem asszonyok, áruházamban akciós a csirkefarhát. Várjuk Önöket szeretettel és shoppingoljanak sokat. Köszönjük szépen! Ez teljesen érthető. Szuper! Most feltolom 100 méter magasságig. Az aktuális magasság 100 méter, a távolság továbbra is 200 méter. Lejátszás következik. Figyelem, figyelem asszonyok, áruházamban akciós a csirkefarhát. Várjuk Önöket szeretettel és shoppingoljanak sokat. Tessék, első osztályú. Köszönöm szépen a figyelmet, hogyha tetszett a kis bemutató videóm, nyugodtan írj vagy hív, és már is repülök.